Mehet. Na, kedves barátom, megmutatom neked ezt a Husqvarna típusú Szent Gotthardit, hogy lehet nagyon jó, kényelmesen, gyorsan megélesíteni. Mert ugye tegnap este délután már valamikor délelőtt tájba D12 közül már egyszer kikalapáltuk itt ezt. Olyan görbe volt, hogy az odaszar nem tud olyan egyenesen húgyozni, mint ez volt. De ahhoz, hogy sikeresen jól működjön ez a fűnyírás itt a területen a munkában, ehhez nagyon szépen meg kell érezni itt a Szent Gotthardit. Mert ugye ennek ez a lényege, hogy egyenes legyen a passza, ne olyan görbe, mint a papírfaca, szépen egyenesen. Aztán, hogyha kicsit hosszú ez a Szent Gotthardinak az eleje, akkor még nyugodtan lehet belőle levágni egy nagyon minimálisat, mondjuk így 1,5-2 kilométer, de amúgy ez nagyon szépen fog itt működni nekünk. Ugye megkezdődik a kaszálási szezon, ezeket a műveleteket el kell végezni itt ezzel, nincs mese a viszontlátás, amely kapáláskor jövünk újra, gyakorlatilag.